Ugye mi január 10-én elkezdtünk egy 2 hetes böjtöt, és ezt nekem megelőzte egy fél éves hisztamin diéta, arról majd egy picit beszélek. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Annyian kérdeztétek, és kaptam felkérést arról, hogy beszéljek a böjtről, úgyhogy ma a böjtölésre lesz szó. Ugye mi januárban mondtam, hogy mi nem fogadalmakat teszünk, hanem célokat tűzünk ki, és ugye mi január 10-én elkezdtünk egy 2 hetes böjtöt. Lényeg, hogy ugye volt ez a hisztamin diéta, utána csináltunk egy 2 hetes répa-alma léből egy ilyen böjtöt, egy ilyen nem ettünk, csak ezt ittuk, és ez nem a klasszik böjt, de erről majd mindjárt beszélek, és utána én elkezdtem egy csodát, egy újabb csodát, nagyon keresem mindig, hogy hogyan tudnék egyszerűen, nagyon-nagyon egyszerűen, viszonylag olcsón, elérhetően, nem mindenféle kapszulákat élve enni, meg különböző drága méréseket használni, és most magamon tesztelem ezt az nekem új kúrát. Na de kezdjük is a kb. Közepéről, mert ugye a hisztamin diétáról már csináltam videót, hogyha szeretnétek, akkor majd nézzétek meg, de elkezdtük a böjtölést január 10-én, ami ugye úgy nézett ki, hogy kipréseljük a répának meg az almának a levét. Én a répát nagyon olcsón, organikus, de organikusan termelt, de mégis közvetlen a termelőtől hozzák nekünk föl, úgyhogy ezt nagyon másodosztályú répát vettünk, mert hogy lepréselni teljesen mindegy, hogy mennyire szép, egyébként az is szép, csak nem olyan nagy, hanem kicsit kisebb, vékonyabb, és ugye azt préseltük ki, megvettünk egy biotermelőtől 25 kg almát, és ezt ittuk, és 2 hétig csináltuk, én nagyon szeretem. Nyáron olyan 64-65 kg voltam, ami nekem elméletileg ugye 170 cm magas vagyok, és nem kórosan elhízott, tehát teljesen normálisnak mondanám, de én a saját elvárásaimnak nagyon nem felelt meg, úgyhogy én szerettem volna amúgy is fogyni, ugye csináltam ezt a fél éves hisztamin diétát, amivel már lement, nem is tudom, hogy 5 vagy 6 vagy 7 kiló, úgyhogy ez a böjt még egy kicsit hozzátett, ugye amikor már kevés, amit fogyni kell, akkor már nem szaladnak olyan gyorsan le a kilók, úgyhogy még egy pár kiló, talán 3 vagy 4 kiló ment le, most olyan 57 kiló körül mozgok. Nyilván a női működés 1 és 3 kiló között attól függ, hogy épp milyen a ciklusnak melyik felébe vagyunk, mennyire tart vissza vizet. Nyilván, hogyha az ember 57 kg, akkor nem lesz egy hét múlva plusz 3 kg, tehát ez ilyenkor a sejt megtart vizet. És nagyon szeretem így tesztelni ezeket a csoda jó dolgokat magamon, és ugye én már nagyon, ezt csak gyorsan előjáróban mondom, aztán beszélek a böjtről részletesebben, de lényeg az, hogy elkezdtük inni, ez nem egy promóció, nekem ez a gyógyító médium, hát így néz ki, szóval szanaszét olvastam, hiszem 2 nap alatt kiolvastam, de ugye ezzel még turbóztuk a böjtöt, meg amit még elkezdtünk, egy ilyen nagy tálba, most elraktam, egy ilyen hatalmas nagy tálba, belerakunk a csapból kifolyó leghidegebb vizet, és a hűtőben mindig csinálunk jeget, és telerakjuk jéggel, és 3-szor, 4-szer, 5-ször maximum, ilyen 10 és 30, általában 20 és 30 másodperc között belerakjuk az arcunkat, ami egy brutális, jó hősok, az arcnak, agynak, testnek, azonnal lekapcsolja a gyulladást, a stresszt, mindent, szóval eszméletlen jó. Ha szeretnétek, akkor majd egy másik videóban részletezem, akár meg is mutatom ezeket. A lényeg az, hogy ez a francia zeller egészíti ki a mi böjtünket, és most már a böjt után is ez egy hűséges társunk. Egyrészt lehet rákcsálni is, és reggel én fél litert, a férjem pedig 6-7-8 deci tiszik, meg néha 1 litert. Erről is szívesen csinálok videót, kérdezzetek, és akkor csinálok róla videót, hogy miért is csoda ez a zeller.
A böjtölésnek nagyon fontos szabálya vannak a böjtölésnek, mégpedig az, hogy nem szabad bárhogy, bármikor, és csak úgy belecsapni. Tehát én, amikor először belekezdtem, akkor nem tudom, hogy pontosan jól mondom a nevét, de Rodriguez Delke-től tanultam a könyveiből. Őnek is saját gyógyító intézménye is van, ahol gyógyulnak az emberek, úgyhogy az ő könyveit olvastam el, és most mi 2 hétig böjtöltünk, de ezt nem szabad így kezdeni. Ha egészségügyi kihívással küzdesz, akkor kizárólag olyan úgy csaphatsz bele, hogyha olyan egészségügyi dolgozóhoz mész el, aki eleve nem utasítja el. Tehát, hogy egyáltalán nem elutasítja, és akkor reális képet tudsz kapni, hogy neked ez most ajánlott, vagy nem ajánlott. Szóval, ha étkezési zavarokkal, anorexia, bulimia, akkor sem szabad, nem javallott, és nagyon fontos, hogy úgyse vágj bele, hogyha nem vagy, esetleg a legjobb, hogyha valaki olyan segít, aki már nagyon rutinos, hát én nem is tudom, mi hány éve böjtölünk. Lehet 10 körülbelül, sőt 16, 26, biztos, hogy 10 éve már böjtölünk, és így időszakosan egy évben egyszer-kétszer. A lényeg az, hogy vannak nyilván pozitív és negatív megélései ennek a dolognak. De az első lépés biztos, hogy csak az, hogy kezd el úgy, hogy ilyen néhány órát iszol, mondjuk délelőtt iszol, és délután eszel, tehát hogy fokozatosan, már az is rengeteget számít, hogyha csak ennyit teszel magadért, és utána, hogyha már ez így látod, hogy több az energiád, megpihen az emésztőrendszered, akkor ezt ki lehet tolni 1-3 napra. És így szépen fel lehet építeni, de mondom, nagyon fontos mentálisan, lelkileg és szellemileg is felkészülni, tehát könyvet elolvasni, vagy valaki, aki már rutinos ebbe, kikérni a tanácsát, esetleg kérni a vezetését, fordulhass hozzá, előjöhetnek. Nyilván, ahogy így lepihen az emésztőrendszer, ugye fokozatosan pihen meg a különböző szervek, attól függ, hogy mivel böjtölsz. Mi ugye répa almával böjtölünk, ez eleve nem klasszik böjt, hanem itt azért van emésztés, eleve ezeknek van egy minimális rosttartalmuk is, de ettől függetlenül is még ezzel együtt is nagyon-nagyon jótékonyan hat. A férjem is majdnem, azt hiszem, hogy 10 kilót, 7-8-9-10 kilót fogyott, most nem tudom pontosan, de 7 kilót biztosan ebből a 2 hét alatt, úgyhogy szépen lement a ruháin is látszott, meg elkezdtek lötyögni rajta, úgyhogy ez nagyon-nagyon jó, és méregtelenít, meg minden, de nyilván jelentkezhet gyengeség, szédülés, tehát, hogy ennek azért vannak ilyen nem mellékhatásai, de hogy ugye meregteleníti a szervezet, üríti ki a toxinokat, a rossz dolgokat, meg a lerakódásokat, akkor ugye okozhat a toxikus dolgok, egy ilyen akár szédülés, gyengeséget, stb. Érdemes ilyenkor nagy sétát venni, meg ilyen nyilván mellette éli mindenki az életét, de ilyenkor jobban oda kell figyelni arra, hogy mit kíván a test, megpihenni többször, többet lenni, egy kicsit a levegőn sétálni, stb. Úgyhogy nyilván lehet teával, vízzel és gyógynövényes dolgokkal vigyázni kell, mert lehet túlzásba vinni, de én ezzel a videóval nem azt akarom mondani, hogy kezdj el böjtölni, hanem azt mondom, hogy már egy pici dolog is nagyon nagy csodákat tud tenni. Tehát ha elkezded csak azt, hogy odafigyelsz és eleget iszol, vagy odafigyelsz arra, hogy elhatározod és mondjuk délelőtt csak iszol, vagy csinálsz egy almanapot, amikor nem csak iszol, de már akkor is megkönnyíted az emésztőrendszeredet, akkor csodát tettél már magaddal. Úgyhogy én nagyon szívesen tudok ajánlani akár könyvet, de rengeteg olyan ember van, aki akár olyan végzettsége van, ugye nekem erre nincsen végzettségem, én egy teljesen laikus, nagyon régóta böjtölő egyén vagyok, aki ezt így kitanulta,
és nem mondom azt, hogy kezdj el, sőt, kifejezetten azt mondom, hogy ne kezdj el azonnal ebbe belevágni. Nyilván van, akinek mentálisan is hiába beteg, meg nem tudom én micsoda, és azt mondja, hogy ugye tudjuk azt, hogy mondjuk bizonyos esetekben annak ellenére, hogy testi tünete van, jót tenne, akár csak egy kis ideig is, de azt mondja, hogy ő képtelen arra, hogy ne egyen. Tehát az evéshez mi olyan extra plusz érzelmeket társítunk, ami nem szorosan az evéshez tartozik. Tehát oké, hogy jó érzés enni, és szájunkban ilyen ízorgiák vannak, de nem kellene, hogy azt érezzük, hogy nem tudunk az evés nélkül létezni, mert akkor úristen, mert akkor nincs meg az a dopamin, meg az a boldogsághormon, pedig ugye eleve az evés, hogyha nem átszaladunk rajta, az már eleve önmagába öröm. Nem kellene, hogy extra plusz pozitív érzéseket társítsunk hozzá. Van, aki gyorsan eszik, van, aki habzsol, van, akinek speciális dolgokat kellenek. Nyilván van gyerekkorhoz kötött, mit tudom én, nekem is van egy olyan almás vahéjas illat, amit bizonyos szituációkban érzek, de ha én csinálom, akkor nem érzem, csak úgy, hogy megcsap valahol, és ez gyerekkorban valamilyen jó élményhez kötöttem. Van, ami ilyen dolgokhoz például rossz élmény, egy illathoz, egy dologhoz. Tehát, hogy ezek nyilván hozzá ragasztódnak, hozzá matricázódnak ezekhez a gyerekkori, vagy fiatalkori, vagy bármilyen kori élményeinkhez. De most elkanyarodtam a böjttől, viszont ezeket az élményeket, és ezeket a dolgokat is tudja tisztítani egy szuper jó diéta, vagy akár a böjt, illetve majd a következő videóban fogok arról beszélni, hogy ez a gyógyító médium, nem kell tőlem megijedni, teljesen mindegy, hogyha valaki a kezébe veszi, akkor világsztárok írnak róla, a Dukovicstól kezdve Robert De Niro át, hogy milyen csodálatos gyógyító ez az Anthony William. Én nagyon hálás vagyok, igazából 10 évvel ezelőtt láttam meg őt, hogy átment ez az ellerívás az egész világhálón, most már nem is nagyon lehet ilyet látni, én most vágtam bele, de ez már a következő videónak a tartalma. Úgyhogy nagyon szívesen várlak a következő videóba is, nagyon szuper kis témáról fogok beszélni. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! És ez volt ma a böjtől, és hogyha ebben kapcsolatban van bármi kérdésed a tapasztalataim alapján, úgyhogy nem vagyok szakember, nagyon szívesen válaszolok, hogy mit, meg hogyan, úgyhogy gyere és kérdezd, írd meg, vagy csak nézd meg és lájkold a videót, ha tetszett. Ne puszi, Kriszti voltam, az életfűszeres. Puszi!